Jó estét kívánunk! Neki csapódott autójával a híd pillérének, és meghalt egy idős férfi Gyulán. Rosszul lett, ezért tért át a szemközti sávba, majd először egy másik kocsinak ütközött, végül a híd betonelemének. Budapesten pedig villamos megállóba csapódott egy autós. A drámai balesetek részletei hamarosan. Meghalt egy 48 éves labdarúgó Csákváron, a férfi közvetlenül a meccs lefújása után lett rosszul. A kispad mellett esett össze, társai hiába próbáltak rajta segíteni, végül már a mentők sem tudták újraéleszteni. A játékvezető nyilatkozott híradónknak, perceken belül hallhatják, hogy mit mondott. Megdöbbentő videón, ahogy összevernek és kirabolnak fiatalok egy idős férfit Salgótarjánban. 3-an támadtak rá, egy 12 éves lány, illetve egy 13 és egy 19 éves fiú. Lerántották a földre, eltört a koponyája, ráadásul kiderült, hogy mindezt 5000 forint miatt tették. A döbbenetes részletek azonnal. Elsötétült Budapest, lekapcsolták az összes díszkivilágítást este az energiakrízis miatt. A Sziget Fesztivált viszont így is megtartják. A szervezők szerint ugyanis a bulizók átlagfogyasztása kisebb, mint az átlagos háztartásoké. Pillanatokon belül elmondjuk a részleteket is. Tovább nőtt a ceutai migránsroham halálos áldozatainak száma, már legalább 72 halottról tudni. A parti őrség még mindig keresi az eltűnteket. A tragédia után a spanyol kormány megerősítette a határvédelmet, de hogy mivel akadályozzák még a migránsok bejutását, azt mindjárt hallhatják. Hamarosan kezdünk, jönnek a részletek. Belefulladt a Dunába egy férfi, mert késsel üldözte az ismerőse hajnalban Budapesten. A Gubacsi híd alatt találkoztak, majd összevesztek. A férfi ekkor menekült a folyóba, ahol megfulladt. A támadót a rendőrök elfogták, emberöléssel gyanúsítják. Belefulladt a Dunába egy férfi Csepelnél is, a kutyájával játszott, amikor bement a folyóba, végül méterekkel arrébb találták meg a testét. A Tiszában 4-en merültek el, volt, akit 30 kilométeren átsodolt a víz. Egy embert még mindig nem találtak meg. Vízkorlátozás van, több településben, pánikban veszik a vizet az emberek a boltokban, egész héten tombol majd a kánikula az országban. A paksi atomerőművet nem állítják le, mert megállt a Duna apadása. A miniszterelnök szerint nehéz napok jönnek. Ez a TV2 híradó. A stúdióban Szedmák Zita és Pakman Péter. Jó estét kívánunk ismét! Késsel üldözték a férfit, aki ilyettében a Dunába fulladt Budapesten.